Filmünket 2013-ban forgattuk Palócföldön, a Nógrád megyei Rimócon. Történetünk a konyhakerti zöldségtermesztés titkairól szól. Kellene kiskert, bőtermő, a mák. Hóolvadás után, ahogy kezd nyílni az idő, és már rá lehet menni a földre, Feri bácsi az ősszel felszántott kertet kezdi készíteni a mákültetéshez. Szétveri a nagyobb rögöket, és meghúzza a máknak a sorát. Akkor vannak itt a mákok, 3 fajta is. Kék mák. Ennek 2 változata, mert van egy az a apró fejű, meg van egy az a nagy fejű mák. Meg a színben is egy kis eltérés van benne, mert az egyik kékebb, mint a másik, ez szürkébb. Hol az egyik sikerül jobban, hol a másik, azt azért termelünk ilyet is. Így. 2 fajtát is. Ez a hosszú fejű a formája, hosszabb a fej. Viszont ha úgy nézzük, az apró fejben több a mák szem, mint abban a hosszúban. Ez olyan apróbb a fejei neki, de sötétebb a szín, aztán meg úgy legalábbis a fej nagyságához mérten sokkal több a mák benne. Kerti mák. Kék mák, barna mák, fehér mák. Meg van diómákom, ezt szereti a család. Ennek barna a színe. Mi diómáknak hívjuk, hogy azt a más hogy hívja, vagy van-e más itt, azt nem tudom, de ez nem kék, ez barna. Világos barna. Viszont egész más íze van neki, mint a kék máknak. Hát volt valamikor fehér mákom is, rengeteg, de abból kivesztem. Egy esztendő olyan volt, hogy nem jó kelt se, meg esős volt pont az idő, mikor ért, azt még rohadt a mák feje. Én meg voltam olyan buta, hogy elvetettem mindet azon a tavaszon, nem hagytam belőle. Most már nem csinálom azt, mert most már legalább egy gyűszűnyit meghagyok, hogy maga megmaradjon. Mindig a vetéskor. Mert hát egy ennyi máke, fél földre elég vetni. Mert ezt megkeverjük hamuval vagy homokkal, azt úgy vetjük. Hogy lássuk, hogy merre mentünk, hol van a mák, mert most különben ott ugye nem nagyon látja az ember szemasztat. Kerti mák, vagyis Papaver somniferum. Az árvatermők törzsébe, a valódi kétszikűek osztályába, a boglárkavirágúak rendjébe,
a mákfélék családjába és a Papaver nemzetségbe tartozik. Ültetéskor 30-35 cm-es sortávolságot és 10-15 cm-es tőtávolságot kell tartani. 2-5 cm mélyre ültessük. Barkanyíláskor már vethetjük a mákot, mert fagytűrő. Feri bácsi ez alkalommal nem csak hamut, hanem kávézaccot is kever a mákhoz. Balócföldön úgy tartják, hogy mákültetés közben csöndben kell lenni, különben férges lesz a mák. Két héttel később már szépen mutatkoznak a sorok. Ahol nagyon sűrűn nőtt, ott ki kell egyenlni egy kicsit, legyen később helye a nagyobb növénynek. ...2013 tavaszán, nyár elején sok eső volt. Piroska néni szinte ki sem állt a sorból a sok kapálnivaló miatt. De meg is lett az eredménye. Jóból is megárt a sok. A mákvirágoknak sem tesz jót már ennyi eső. Imbolyog az új mák püspök palástban, fejében a termés áll az írásban. Voltam Isten mákja, Daróc palástban, ige fiú csordán a szélbe ástam. Voltam Isten mákja, Daróc palástban, ige fiú csordán a szélbe ástam. Terka néninél olyan sok mákot rejtenek a gubók, hogy egy kis szél is elég ahhoz, hogy az elnehezült fejek ledőljenek. A máknak sokféle betegsége lehet, de a legnagyobb ellensége az ormányos bogár, aki megszúrja az ormányával a gubót és belerejti a petéit. Hát hiába, ő is tudja, hogy mi a jó. Augusztus közepére megérnek a fejek. Már lehet a mákot törni. Edényekbe gyűjtik a kipergő szemeket. Majd egy meleg, napsütéses napon megmossák a mákot.
Addig öntik le róla az újabb és újabb vizet, míg fel nem jön a felszínre a legkisebb piszok is. Majd kiterítik egy nagy fehér lepedőre száradni. A megszáradt mákot Terka néni a még lánykorában szőtt vászfontarisznyában tárolja. Ezt a madzagot még vertük, volt olyan szalta, mindig fel kellett emelni, azt akkor ugye, na így. Erdélyi Teréz, mert én úgy hívnak engem Lankon, hogy Erdélyi Teréz, ennek egy tévedő van. Hát, ugye én ma 77 vagyok, és mert meg volt csinálva, még én lány voltam, akkor édesanyám nekem megkészítette. Meg még én szőttem. Sok mákot látott már ez a tarisznya, és mennyi finom mákos bukta készült már a benne tárolt mákból. Az útravaló is az idei mákból készül, amit magukkal visznek a búcsúba. Nyár végén Rimócról 3 autóbusznyian is elmennek Mátra-Verebé és Szentkútra, az öregek búcsújába. Hálát adni a szűzanyának, és egy kicsit megpihenni és erőt gyűjteni. Mert mindennek rendelt ideje van az ég alatt. Ideje van a születésnek, és ideje a meghalásnak. Ideje az ültetésnek, ideje annak kiszaggatásának, ami ültettetett. Porcinkula az isteni irgalmasságnak az ünnepe, és ezen a napon különös szeretettel várjuk és fogadjuk a beteg, a szenvedő, az idős embertársainkat, akik keresztet hordoznak. A Szent Mise után végül előkerül az útravaló is. Megpihenve és bizakodva a szűzanya segítségében térnek meg falujukba.